Szervuszos kacok, üdv újra itt. Folytassuk a sorozatot méghozzá ott, ahol abba hagytuk. És ugye ott hagytuk abba, hogy a hatalmas nagy Moonlight Tower-i csata után vagyunk. Ugye mondtam, hogy részen kívül még megpróbálok körülnézni, hát ha megtaláljuk az itt tartott foglyokat, de nem néztem körül. Úgyhogy azt így elfelejtettem. Aztán eladogatni sem mentem el, tehát gyakorlatilag tényleg pontosan ott vagyunk, ahol abba hagytuk. És ja, és egy olyan, hát egy olyan hete volt utoljára rész. Úgyhogy megyünk is szépen tovább, mégpedig azzal, hogy eladogatás kellene mindenképp, meg pihenés, meg ilyenek, mert szanaszét vagyunk igazából. Azért visszanéztem az utolsó részt, hogy mit csinálunk. Biztonság kedvéért, és teljesen képbe vagyok. De egy hét kihagyás már soknak számít nekem. Ja, beszélgettünk itt mindenkivel, ugye? Meg van egy férgünk. Mentettem nagyot is a rész végén, arra is emlékszek, de azért megnézem, mert sose tudni. Ó, és igazából, még azt elmondom, hogy így streamen kívül is elkezdtem játszani, egy másik karaktert csináltam, csak úgy... Hát, hogyha éppen úgy van, hogy nem tudok streamelni valami miatt, mondjuk a torkom megadja magát annyira, hogy tényleg nagyon, de mégis ezzel a játékkal játszanék, akkor csináltam egy ilyen másik karaktert is. És akkor annak is elkezdtem így a sztoriát. De az egy ilyen csendes, hát csak így magamnak. Ezt így csak megemlítettem, hogyha... Hát nem tudom, igazából arról lehet szó, hogy azt is majd streamelni fogom, de egy mikrofon nélkül, tehát azért kezdtem igazából azt, mert múltkor volt kedvem játszani, ugye Baldur's-gétezni, viszont a torkom annyira szanaszét volt, hogy ugye nem tudtam streamelni miatta, és akkor megoldásnak ezt láttam. Na mindegy, akkor... Jaj, de egyébként most jól van a torkom is. Néha még kölcsélek, de igazából ennyi, úgyhogy mehetünk szépen most már. Hát, igazából mindig ez zavar, hogy nem találtuk meg a foglyokat, csak halottakat találtunk. A halott menekülteket mindenütt, ami egy cseppet szomorú. Arabellának a szüleit se találtuk meg, de kaptam egy fülest, egy tippet az egyik barátomtól, ők is játszanak Baldur's-Gate-tel, hogy nézzek szét, de pontosan nem mondták meg, hogy hol találom, de nézzek szét így a House of Healing környékén, hát ennyit mondtak el, de igazából ott nincs semmi marker nekünk, meg körülnéztünk. De ezek szerint nem voltam túlságosan alapos, úgyhogy lehet, hogy ott körülnézünk mindjárt. Miután pihentünk egyet, meg eladogattam a cuccokat, mert ez a legfontosabb most. Meg az, hogy a parazitánkat berakjam a fejembe. Jaj, meg annyira belerendültem megint, hogy egy pillanat, gyorsan ránézek a biztonság kedvéért, hogy minden rendesen elindult-e. Ugye itt a héten volt egy Windows update is, ami egy cseppet a beállításait összezavarta. Azokat is finomítgatni kellett emiatt. De úgy néz ki, hogy minden rendesen megy. Van hangkép, hogy át is neveztem a streamet, hogy nagyon zsír eddig. Na mehetünk. Hát... lootolni. Kilootoltunk mindenkit, ugye? A fenéket, van rengeteg loot, de ugye le vagyunk súlyozva. Elég szépen. Iha, hát talán Shadowheart még elbír egy pár dolgot, hogyha nagyon muszáj neki, ugye? Ezeket is lehetek ezek itt. Goblinok is le van terhelve Shadowheart. Nem tudom, hogy leterhelve, bemehetünk vajon a campbe, most ezt megnézzük. Hát az lesz, hogy mindent ő vele elszedünk, ami itt maradt.
Ja, és a legfontosabb, amit még nem mondtam, hogy a héten a játék kapott egy több mint 100 gigás patchet, úgyhogy vannak bizonyos változások is benne, amikre majd kíváncsi leszek. Hát igen, még mindig eléggé kölcsélek azért, de legalább már a torkom nem fáj. Ez is valami. Oké, úgy látom, hogy elég szépen hagytam sok mindent, de hát azért, mert nem leterhelődünk, már szanaszét vagyunk, és ha már többet, tehát egyszer csak azt mondja, hogy elég, többet nem viszel, akármi van. Harper, nice. Lehet itt a Harperekkel beszélni kell, a túlélőkkel. A néni. Állj. Just tell me what you need. Hát most boltolásra lenne szükség. Boltoljunk egyet. Jaj, itt megváltozott ez a rész is. Tehát úgy van, hogy egybe van mindenkinek itt az inventorja, most már lehet nyomatni a kereskedést. Várjunk. Ja, jól van. Cseppet lagzik. Mi a fene történik? Remélem, hogy nem lesz nagyon bugos ugye a patch után. Nagyon szomorú lenne. Könyveket viszont elolvastam, annyit csináltam. Azokat is szerintem nyugodtan eladhatom, bár inkább lehet jobban tenném, hogyha a cambe adnám el őket. Hogy szükség legyen rá később. Ja, meg volt az a puzzle, amit az előző részben nem raktam ki, mert nem vagyok jó puzzle-ökből, és feladtam. Az egy kicsit zavar, de megnéztem, hogy hogy kell kirakni, de már oda nem tudunk visszamenni az a helyzet. Eye patch. Meg, ami még eszembe jutott, hogy néztem a részt, hogy elfeledkeztem teljesen arról, hogy nekünk van egy csengőszerűségünk. Használhattuk volna nehéz csatákba. Csak akkor lehet, hogy kevesebbet csenyvedek. De mindegy, lehoztuk azért, így is. Jók voltunk. Ja, igen. Ehhez hozzá kell majd szokni itt, hogy egyben vannak a dolgok. Hát ezeket le akarnám inkább rakni, vagy ne, ezt nem. Ez mehet. A speciális itemek közül is. És ez volt a bossnál, ez a Halberd of Vigilance, ugye? Ezt szerintem Carla kipróbálja. Ezek mehetnek, ezek a zöld, lehet, hogy a zöld itemeket el fogom adni, az összeset. Igen. Ez mondjuk rohadt jól néz ki. Hát ugye heavy armor. Elminster's not around, so might as well. Hát. Sapkát ezt nem adom el. Túlságosan szívemhez nőtt. Igaz, hogy nem én hordom. Találtunk ilyen helmeteket is, de ezeknek semmi értelme nem volt, ugye.
Igen, és a Reaper's Embrace. Ez volt rajta a csávón. Ez is heavy armor. Túl sok heavy armorunk van már, és csak Shadowheart tudja oldani. Tudja Kárlak is, de valaki azt mondta chaten, hogy neki nem szabad heavy armort adni, mert akkor elveszíti valamilyen képességét. Hogy az így van, ezt sem megerősíteni, sem cáfolni, nem tudom. Lehet, hogy ki kéne próbálni. Lehet, hogy csak hűítették az arcomat. Keepsake Gem. Ezt eladjuk. Igaz, hogy Keepsake-nek van nevezve. Jaj. Nem érnek sokat ezek a fegyverek, amúgy lehet, hogy nem is lehet, hogy nem is éri meg hozni. Jaj, ez az ugráló izé. Hát nem tudom. Na, talán így. Új item meg nem nagyon van, ugye? Potionokat az összeset megvenném. 8160 goldunk van így is, és potionből is ki vagyunk fogyva, úgyhogy jöhet minden mennyiségben. A nagy potionok is most már. Majd osztozunk a kembe. Egyre több nagy potion is van nála, meg ilyen piros szintű scroll. És Scroll of Disintegrate 5-től 100 damage-ig. Mi a franc ez? Hát mondjuk az ára az tükrözi az erejét. És fordítva. Ez egy ilyen mindent megsemmisítő tekás lenne? Hát ez brutális cuccnak tűnik. Hát 300, vagy mennyi? 100 HP azért csak nagyon nagy bosszoknak van, úgyhogy... És kettőt lehetne venni, elkölthetném majdnem az összes pénzünket erre a scrollra. Hát nem fogok ilyet csinálni. Ez 6000. Nem, hülye vagyok. Megint hülye vagyok, vagy még mindig, nem tudom. 2 darab kerül 3000-be, akkor 1500, ugye? Hát még így is drága, mondjuk. Ez még így is durva cucc. Hát megveszem a tekercseket is, mert abból is ki vagyunk fogyva. Az epikus fegyvereket már megvettem ettől a nénitől. És szerintem ennyi. Black and Jade Green Dye. Ez, hogy venni kéne festékeket és festegetni össze-vissza. Ki kéne találni egy jó kis tímet a csapatunknak, és mindenkit ugyanolyan színre lekenni, és akkor úgy nyomathatnánk az ipart innentől kezdve. Ez nagyon fontos lenne, hogy ez így legyen innentől kezdve. Na jól van, szerintem boltoltunk, még maradt 7183, megyünk is. Lady, light your way. A Lady világítsa be. Hűha, de még itt még mindig vannak lootok. Swift as my feet can carry me. Elbaszott egy hely, a Scroll of Chromatic Orb. Don't mind if I do. Ó, kis fehér kenyér, az a legjobb. Piros almával. Eszik kenyeret almával, meg almát kenyérrel.
Hát tudjátok, hogy ezeket a fos izéket itt hagyom, nem érdekel. Something good here, I hope. Ezeket még átnézem, hát ha van náluk valami epic. Várj, már le vagyok terhálva, most adtam el mindent. Játék, ne csináld. Én túl sok item van nálam. Jól van. Értem, értem. Nem kell What am I to kiabálni. do? Let's see. Ó, parazita volt. Nekem kell az a parazita. Milyen jó, hogy átnézem ezeket. Minden mennyiségbe jött a parazita. Hát rengeteg harpert meghaltam, hogy környű volt ez a csata. A kulcsot már megtaláltuk vagy 6-szor szerintem. Csodálkozok, hogy maradt egyáltalán túlélő. Olyan durva volt ez a harc. Hát... Le van terhelve, jó. Megint védelni kell majd a csajjal. Viszont jó hír az, hogy a vénasszonyt sikerült életbe tartani, annak örülök. Jézusom! Visszanéztem amúgy ezt itt a nagy csatás részeket, de nagyon durva volt. Az a helyzet, hogy nem tudom, hogy tudtam volna másképp könnyebben csinálni. Hát talán csak úgy, hogyha megidézem azt az óriási nagy húsgólemet, vagy mi a szart. All is ash and Hát meat. róla meg teljesen elfeledkeztem. Breathe deep and move. Na, mindjárt megkeressük a négyt, a két járkál, vagy lehet visszamegyünk a campbe, és ott adunk el mindent. Egy fél pillanat. Mindjárt jövök.
Na, itt is vagyok. Hát lehet, hogy egy párszor most el kell mennem, majd gyorsan WC-re, megittam 2 hatalmas nagy forró bögre, és bögre forró, tehát így live előtt, úgyhogy ez most ilyen lesz, biztonság kedvéért, ugye. Harper Essius. Szegény Essius. Jézusom. Hogy a fenébe lehetett volna ezt úgy megcsinálni, nem halnak senki. Szerintem sehogy. Szerintem sehogy. Bárki tudja, majd lehet nézek róla videót, hogy az okosok hogy csinálták meg. Na, de van nekünk 2 ilyen mind player parazita. Mentek itt egy nagyot, mielőtt berakom őket a fejembe. Aztán nézzük, hogy mit tesznek ezek. Úgy látom, ezek le vannak lakatolva mindig. Nézzük csak. 2-16 healing. Hát ez olyan, az a vulnerable része nem tetszik. Oké, tehát már gyakorlatilag majdnem az egész agyunkat elrohasztottuk, de még van egy parazitám, de azt hova tegyem be? Minden le van lakatolva innentől kezdve. Ha? Hezitál, nem akarja. Ha, ezt még nem is néztem, Kárláknak is lehetne No meg. rest for the wicked, I see. Ó, de várjál, mert Gale meg akarja. Értem, és Shadow hát meg nem. Tehát, ha akarnék, Gale-nek rakhatnék be ilyen parazitákat orba szájba. Hát, én szerintem tartogatom magamnak. Na jól van. Moonrise Tower. It hasn't been that long. Beszéltünk mindenkivel, ugye. We leave the heart of the Absolute alive, thanks to you. You Igen. did well to defeat Ketheric. But Ketheric was only the first to fall. There are many more battles ahead, and they will not be so easily won. You will need allies. Szövetségesekre van szükséged, hát itt vannak mellettem. Aggódom hogy mit csinálok majd a szövetségeseimmel. Már itt vannak a szövetségeseim. Jaheira. Halszin. I don't need allies, I have you, mondhatnánk. Amúgy összeszedtük Jaheirát, ugye? Jaheira's wisdom will be an asset to you on the journey ahead. Her harpers too. Halsin's strength and loyalty will bolster you in times of need. But if we are to succeed, we will need others. Többekre van szükségünk. Megkérdezhetnénk, hogy bárki marad, mikor megérkezünk a városba. Építek egy egész sereget, mondhatnánk. Even if the buildings are demolished, there are always survivors. There are always those who will fight. Baldur's Gate may not know it yet, but its fate is bound to ours. Seek on its streets those whose purpose aligns with our own, and invite them to our cause. Together, we will put an end to the Absolute, the Chosen, all. Oké. Most már mehetek? Troops ready? The road to Baldur's Gate is west of the town. If we hurry, we'll arrive before the Absolute's forces. Ó, menni kell Baldur's Gate-be innen? Hát de nem. Én még itt akarok. Én akarok még valamit. Mondjuk visszamenni kempelni, meg ilyenek. Azt lehet? Az szabad?
Megtehetem? Hát remélem, mert ha igen, ha nem, én megyek kempelni egyet. Nem aludtunk már vagy 3-4 napja. Erről van szó. Hol van a... Voló? A voló! Ott van. Állítólag ilyen... buffok meg nerfek is voltak a játékban. Kíváncsi leszek, hogy mennyit fogunk ebből érezni. Lehet, hogy jól tettem volna, hogyha átolvasom az egész patch note-ot. Setup you have here. I'll just make myself comfortable. Thank you so much. Na. Ez a laggos téma, ez annyira nem. Hogy eladjak véletlenül olyat, amire szükségem van, mert akkor rossz baj belém el. Eladok én már mindent, ami ilyen szemétnek tűnik. iPatch ez azért marad. Mindig nehezek leszünk. Le kell rakni a sok izét a... What's cooking? Na. Nem a 8000. De most lepakolok a ládába mindent, amit nem használunk és különleges. Hogyha egyszer megszorulnánk, így anyagilag, meg lennénk viselve, akkor meg majd eladjuk. Na várj, ez mi a fene? Ja, ezt is változtatták. Oké. Akkor várja, Hát most ilyen interfészbeli változások lesznek. Hozzá kell majd szokni, de... ezeket küldjük el. Jaj, de be is lehetne húzni. Nyilván, de... Igen, itt van a Summon Golem Bell. Nem baj, jó lesz az még. Későbbre így akkor. Van sima Moon Lantern, ami nem törött. Tehát nekünk nem kell, ugye? Na és akkor itt vannak Falar Alue. Ugye most már ezt használom egy jó ideje, de azért ezt még mindig magamnál tartanám a Sussúr taggerrel együtt. Hát ez meg olyan, hogy lehet nem áltanak. Most jó, ez igaz, hogy még nem keltettünk fel halottakat. Ezt már nem fogom használni. Nem szoktam poisonölni se.
Az a helyzet, hogy nem is olyan nehezek ezek. Ó, meg ezt a kesztyűt próbálnám még ki. Summonol valami quote-ot a Raven-t, vagy mit. Ezt ki kell próbálnunk. Az Ice Knife-ot is. Érdekesek ezek. Meg itt van egy ilyen amulett. Ezt is már ideje tervezem, hogy felveszem. Hát elrakjuk ezt, aztán majd lehet, hogy szortírozok itt, hogy melyik a jó, melyik a nem. Nem akarok túl sok időt ezzel eltölteni. Willing majd meg ilyenek, ezek nagyon nehezek. Berakom ide a campbe. A vizek is nehezek. Abszolút outfitja. Ismert. Rezonanciális. Hát így már jobb egy fokkal. Még mindig elég sok ez a 84 és sok potion az. Lehet ezeket a tiszkeket is le kellene, ezek van súlya amúgy? Fél kiló, hát akkor azonnal. Így, ne? Hát így most. Így. Többieknek Damn, it's good to be alive. esetleg, hát igen, nekik is van lerakni való. Uh-huh.
Ez a zöld heavy armor, az biztos rohadt jól néz ki, legalábbis egy kép alapján. 19-es armor lesz. Heavy armor. Nem tudom, amit Shadow Art-nak csináltak, annak csak erősebb, ugye? 19, ezt meg kell jegyezni. Így. Charmed, I'm sure. Certainly. Ketediknek a Warhammerje. Hú, ezt lehet oda kell küldeni Karlaknak. Moonlight Glaive, meg Shadow Art-é. Hát jobban néz ki sokkal ez a sapka, mint ez a sisak. Very heavy armor, 19-es armor class ennek is. Odaadjuk Shadow Art-nak, mert ő tud csak ilyet viselni. Keterik shieldje. Shadow Art-nak vettünk egy piros szintű shieldet, úgyhogy ez csak nem jobb tőle, ugye? Ó, még több agy. Nem tudom, ezzel a tojással mit csináljunk? Egy tojással. Gitja, egg. Nem adtuk el a vénasszonynak, ez meg lehet sütni vajon? Jó kérdés. I'm ready. Whatever it takes. No time for dally. Ó. Kettes. Hát igen, ez azért elég menő. Micsoda, 18-es az armor class. Hát ez az aranyozott valami, ez jobb. Hol a fenébe van már, az előbb itt volt. Ez. Sima plate, armor, zöld és plusz 1-es. Hát kizárt, hogy beváltsam erre akkor se. Viszont ezen gondolkodok. Ez lehet, hogy pont jó lenne neki, majd mindjárt megnézzük. Még a sisak is. Ez meg lehet, hogy nekem lenne jó. Ó. Egy jó kis amulett.
Hát ezt kéne felvenni. Sőt, egész biztos. És rossz ez a gyűrű. Na hát nagyjából meg vagyunk szerintem. Vagy ennyi. Itt van az inventory management, azt hiszem. Can't give up now. Ja, viszonylag jól állunk most már. Beszéljünk a népekkel. Very well. Lehet, hogy este kellene beszélnünk, ugye? Így né. I never saw myself as a banisher of shadows before. I was always more of a lurker in, historically. I think we've done rather a good thing here. A welcome change to gift this land a sliver of hope amongst so much despair. Will beszélni akar velünk? Jaj, tényleg! Ugye kiszabadítottuk a szarvas nénit. Ők hol vannak? Hol van Kárlák? Jaira. Ó. Hol ez a kemp amúgy? Itt a tükör. Tükör. Én vaksi vagyok megint, úgy érzem. Egész biztos. Ő ott fekszik Kárlák, mi a fene? Így fekszik. Hát mondjuk egy ilyen hosszú, harcos, küzdelmes mindenség után. Hey, soldier. Beszéljél a relationship-ed ezzel a gortás gyerekkel. Tényleg? He got his claws into me early. I was a wild kid, brawling my way through the city. One of my mates got wind of a bit of work guarding some indoorsy type with lots of enemies. Seemed like easy money, so I went in for it. He took one look at me and said I was perfect. I like that. Not like that, you know. Just... it felt like a good fit. I kept him safe and he paid me well. Well enough to move into a better neighborhood and put something away for the future. My future. I respected him, trusted him. And he returned that trust, that respect. His life was in my hands, and I took that seriously. The whole thing with Zauriel happened so fast. I had no idea what had gone down until it was over. One minute I was in Baldur's Gate, a happy, healthy, not quite kid. The next, I was burning up in Avernus with an engine for a heart. Zariel laughed. Said she paid him well for my services. Zariel az egy nőszemély lehet, She amúgy, mert wanted to she. test her new machine. Zariel. And he said I'd be able to handle it. He was right. Sometimes I wish he weren't. Evil bastard. Oké, kinyitjuk.
Hát akkor Shadowheart marad. Beszéljünk vele. The shadows are losing their grip on these lands. Shah can indeed be thwarted. Comforting to know. You wanted something? Thank you. I think any attempts at comforting me might be in vain just now. But you're sweet to keep me in your thoughts. Beszéljünk Jaheirával, hogy mit tud elmondani magáról. De lehet, hogy ki is kéne próbálni a vénasszonyt. Ha már ennyit szenvedtünk azért, hogy megmentsük. Vagy mit tud ő. Mert ő egy róg. I would not linger in this land over long. But whatever your business, I will aid you if I can. Join me rögtön. Nem lehet megnézni, hogy ő mit tud valahogy. Így. Hát, szerintem csak utána, hogy hozzánk beáll. Ki kéne próbálni pedig. Thy wheel of fate turns ever to the dark. Dost thou require a new ally? Or mayhaps a resurrection instead? Hey, where's Mum and Pops? Fogalmam sincs. Well, hurry. They gotta be somewhere, and I don't want them Ja, worrying. szétnézünk ott, amit mondtak nekem, hogy a Hose of Then I'll Healing teach you to conjure környékén. those vines. Oké. Úgy lesz. Hát azon gondolkozok, hogy... Ja, még izékkel nem beszéltünk, ugye a... Hogy is hívják? Már el is felejtettem a nevüket. Hello. I can't believe it. I can't believe Aelin is here. And my father. I heard what happened. Ja, szét lett taposva az arca. Come Aelin by killing him. által. You set him free. Igen. You set Aelin free. And Az me. agyát kiszabadítottuk a koponyájával. Megkérdezhetnénk, hogy nem vagy olyan szomorú az apád miatt. A great deal. But still, some of the details elude me. Ketheric Thorm was my father. He raised me to serve Selûne as my mother, rest her soul, had wished. He was everything to me, all my life. When an emissary of Selûne came to our little town, we were elated. Dame Aelin, daughter of the Moon Maiden herself. Tell me, do you believe in love at first sight? That's exactly it. And I tell you, I took one look at her and I just knew she was it. Lucky for me, she felt the same way. But my father was skeptical. Aelin is immortal, after all. I understand it's strange. Az apja nem helyeselte, hogy egy ilyen angyal nő szíve szerelmesedett bele. Suppose loving Aelin felt the same as loving myself. It was natural. Then... And this is where I still need answers. I died. I'm not sure how, why, but all was black, black, black. Next I knew, I was being jolted awake. I smelled musty air, I saw shadows.
And then my father's face. So changed. So hideously warped. Ő lett Miklósnak a választottja, mondhatnánk. I didn't know that then, but I could see the change in him. He told me we'd be together now. Said that Aelin was dead. I couldn't speak. Could only run. I found last light within the shadows. Made a shelter there. Prayed my father wouldn't find me. By the time Jahira came, I'd pieced together just enough to know I'd been dead 100 years. That my father was the source of the horrors plaguing this land. My home. I couldn't tell her who I was. I had to protect them. And myself. No matter what. Tehát akkor, ha jól értem, az apja mindenáron, szerintem az apja eladta a lelkét annak a Miklósnak, ő meg cserébe visszahozta halálból a lányát, meg aztán mindenféle szörnyűséget csinált még azért, hogy élhessen a csaj. Hát igen. I did. Who would trust the next of kin of Ketheric Thorm? But I have no more secrets. It's all out in the open now. And with my father dead, I have nothing to fear. Except for Aelin. She needs healing, rest. I'm grateful for your help, your friendship. I hope we won't intrude on your hospitality too long, but I'm grateful for a safe place to, well, just to be. Oké. Hát ez szomorú az egész, amúgy. There you are. I have awaited your arrival with great anticipation. Come closer. Ennél is közelebb. Állj készen, hogy védd magad. Jó van. Feel my voice rattle your bones as I proclaim our victory. Ajaj, óvatosan. Moon Maiden Selûne, hear me. Ketheric Thorm, traitor, apostle of Merkel, is dead at last. My mate, most high. Darling Isabel is safe and well. Safe and well, and return to my embrace. Blessings upon the slayer of the wicked one. Mondod, nem, hogy egy kis pénz jobb volna, mint a gyimátság. We are a powerful party indeed. Faerun itself trembles at our touch. My darling Isabel says we will stay allied at your side. I am pleased to hear it. I am free from my bonds, but not my duty. The dead 3 are risen. The dead 2 remain. You must face them. I will help. Oké. Pray, ask, and I will tell. Do I not radiate with my mother's brightness, her glory? There can be no doubt. I am of her silvered flesh, her celestial. Tehát akkor ez egy angyal, ez a nősz, gyakorlatilag. Szárnya is van, meg minden, ez látszik. Ha. Ez kemény. Why, she already has. She has brought her sword to your side. Ja, gondoltam, hogy ez lesz. Én valami közvetlenebb mennyből lejövő csapásra gondoltam, hogy úgy segítsen. Set this fair land free of tyranny and murder. A century of it by now.
I loved her from the moment I beheld her sweet face. Her great, wise eyes. Her father Ketheric never did trust me. He did not fancy an immortal for his daughter's paramour. When she died, curse the day, the hour. We each of us mourned bitterly. But Ketheric's pain could be touched by no aid, no boundary. He turned to wretched Shah, the Lady of Loss, for relief. And she whispered into his ear, poisoning his mind. He and his loathsome advisor, Balthazar, lured me into the Shadowfell, claimed they'd found someone in need of my aid. There, they trapped me in their infernal cage. I was killed, murdered, made dead over and over and over by justiciars of every make and kind. I was reborn, for it is my nature. And Ketheric fed upon my immortality all the while. But lo, the brute is dead, and we live! Az igen, elég durva úgy történt akkor vele, akkor megértem miért volt olyan mérges. Hát kinyitfantottuk azt a Baltazárt is, meg Ketteriket is, meg mindenkit, úgyhogy igazából bosszút álltunk, amelyre csak tudtunk, viszont... Jaj, nem már, ezt mikor tűnik már innen el ez a küldetés? Ne fogom megölni a nőcét, tehát felesleges, hogy ott legyen. Na, szerintem beszéltünk mindenkivel, elrendeztem az inventorit, hát 1 óra már el is telt a részből, csodálatos, úgyhogy csinálok egy hatalmas mentést. De megyünk, megnézzük azt a House of Healing környékét. Állítólag ott kell keresgélnem, hogy megtaláljam a kis csaj szüleit, pedig körülnéztem alaposan és nem találtam semmit, de most visszamegyünk oda, viszont egy fél pillanat.
Na, itt is vagyok. Szépen tovább. És akkor mentettünk minden. Még egy parazita van, amit majd be kéne tenni. Hát már nem fér a fejembe több. Célom vannak még lezárt helyek, de azokat nem tudom, hogy kell feloldani. Úgyhogy erről ennyit, hogy aludjunk, én azt mondom. És zabáljuk tele magunkat. Még hozzá van rengeteg kaja. Úgy látom, hogy a Kit Yankee tojást nem lehet megenni. Hát adjunk egy kis bort, az mindig jó. Még több borral. Így aztán együnk mondjuk kenyeret. Egy kis kolbászra. Így. Stomach churns around and Ajaj. around. The bile within is unsettled. No. Each moment brings a new surge. Na. Your companions sleep like blissful lumps of Ajaj. meat. Ne csináld. Ne csináld. The gods fight over her. But is she truly that Te már special? megint itt vagy, te You could szarkupac. do so much better, milady. Harming me will not aid her in the slightest. Nothing will at this point. Your clever mind is penning tragedy as we speak. Your repressed urge yearns to kill. And kill you will. Tonight, the moment you close your eyes, your favorite person will be Micsoda? brutalized. Jaj, na ne csináld. Ez most... Na ne csináld, hogy most valaki meg fog halni. Mivel nem öltem meg a papnőt, ezért random megölök valakit a kompenér közül. Mondhatnám Deceptionnel, hogy közelebb vagyok Astariont. Mi a franc? Biztos, hogy nem ölünk meg senkit. Én ezt a patkányt akarnám megnyúzni eleve, nem? Na ez így nem tudom. El akarom rabolni Izobelt. Ez egy átverésnek hangzik. You know there is murder slumbering within you. And in controlling it, it has grown insatiable. Your dark urge will have death tonight. One way or another. Mi lenne, ha te lennél az, akit megölök? She was starting to trust you, the only one she ever has. Pity it's Nem coming már. to an end. Az biztos, hogy nem. Tehát, hogyha... Why not whisper it while you twist a knife? Azt előre elmondom, hogy visszatöltem 60-szor is ezt a... Hogyha most megöljük Shadow Heartot álmában miatt, a patkány miatt. It is my duty to ensure you are making the right decisions, Master. There was much disappointment at your reluctance to kill the little moon maiden. You could kill this one deliberately
I'm sure it will be considered a great show of goodwill. The tithe could still be yours. I do not doubt you will act with a decorum befitting one of your rank. Good night, Mi a franc? sweet lady. Your companion rests blissfully, without a fear in the world. As your hand approaches her body, it wavers. It longs to close around her throat. Hát, ezt mindenképpen ki kell dobnunk, akármi van. Csinálok itt egy nagy mentést. Ellenállnunk kell. Elixir of Heroism, minden megy. Jaj, kurva szentség itt már bele. Van 4 dobásunk. Azért mondom. Oh. Has the mood struck you, love? I suppose we could try, if you think the others won't stir. Hold on, you look like you've had a shock. Something the matter? Itt még a izé. All right, I'm awake. Tell me everything. As you tell your story, fatigue fills your body. Your head swims with the worst headache you've known. Hát ez mind ugyanaz. Hells. What I wouldn't give for a boring lover sometimes. How long has this been going on? Do I even want to know the answer to that? I'd rather you'd trusted me sooner, given all we've been through already. Seems like some sort of curse. The last bloody thing we need. But we're going to help you through this. Többieket fel kell kelteni, mondjuk, és fogjatok le, meg ilyenek. Drowsy. Your vision blurs and floods with yellow bile, and you faint in a dizzy blur. You are not yourself. All control is gone. Többieket miért nem? Miért nem You and keltük I are fel? both capable of resisting the darkness that compels us. Jó, várjál, mentünk. Gyerünk, ellenállnunk kell valahogy, bármi történik. Jézusom, 18-as kell dobni. Ez szörnyű. Ott a 20-as. Oké. Easy. You're in control. Bloodlust won't win tonight. Mondhatnék mindenféle csúnya dolgokat neki. Még egy mentés. Itt mentek mindenképpen, mert itt dobálózni kell, úgy néz ki sokat.
Nem már! Új, de kurva idegesítő ez. Mondjuk van esélyünk. 3. Ahogy rohadnál meg. Mindegy, úgyis visszatöltem akárhányszor kell, tehát ezt nem veszíthetjük el. Azért mondom, gyerünk. You can thank me once the bloodlust subsides. Keep focused. The night passes sick and sweating, but bloodlessly. Azért mondom, le kell hoznunk ezt, te jó ég. You once again inhabit your own mind. Még jó, hogy megkötözöttem, hogy... De én felkeltettem volna a többieket is, hogy biztonság Are you back kedvéért. to yourself? Hellfira didn't stand a chance. I think some more explaining is in order. Exactly what just came over you? I'll help protect you. I promise. Seems I'll need to just to keep myself safe. We'll best this. Just think positively. Or at least don't think murderously. Besides, there's plenty of foes out there for you to vent your impulses on. Hű, hát ez egy kemény éjszaka volt, bakker. De jó ég. Én nem vagyok normális. Ez szörnyű. Azt a kis kibaszott manószarságot ki kell nyipfantanunk valahogy. Jaj. Aha, szövetségeseket kell szerezni. Destroy Ancient Tomb, Unlock Ancient Tomb, ez... El kell valahogy olvasnunk. Hát... Oké, de legalább elmondtuk Shadowheartnak. De ő az, akivel nem is tudtunk beszélni. Még mindenkinek el tudtam mondani, hogy vannak ilyen gondolataim, de nem mondtam el senkinek, ugye? De Shadowheartnak nem is volt esélyünk, hogy elmondjuk. Ó, tényleg most már tudjuk conjurolni ezt a kis agyat. Idézni halottakat, meg mindenkit, akit akarunk igazából. Hú, de szörnyű volt ez. Még a fejem is belefájdult tényleg. Na, hát... Akkor... Ó, elfelejtettünk Will-lel beszélni. Ja, fene. Nem baj, úgy látni, hogy még lehet vele. Gods be damned. With that parasite in his brain, father could wreak untold havoc in the Absolute's name. Jó, tényleg az apját meg nem tudtuk megmenteni, meg senkit igazából, tiszta szarok vagyunk. Cities will be ripe for the plucking. We're not just fighting for our cure. We're fighting for my father. We're fighting for the gate. We're fighting for all of Faerun. Yes, but first a question. If your home were under siege, what would you sacrifice to save it? As would I, and more. I was 17. Father,
Older Ravengard had just been named a Grand Duke and was called away to Elturel to help settle a dispute. That's when the cult of the dragon made its move. The cult of the dragon, No. a fractured religion. Some believers hold that undead dragons will inherit the world. Others worship the dragon goddess Tiamat and intend to Tiamat? summon her to Faerun. Ez benne volt valamelyik animében. A 10-day after Father left, I heard a whisper as I slept. Duskhawk Hill. The Queen of Chaos awakens. Go alone. I grabbed a rapier and set out. There wasn't a cloud in the sky, yet not a single star was shining. There they were, gathered at the foot of the hill. Your head tingles. Will wants to show you what happened. Oké. In the looming shadow of the mount, 5 groups of 5 figures each encircle a lofty totem. Atop each totem, a dragon's head is carved, and a massive orb held in its mouth. The cultists chant, first softly, then crying to the starless sky. There is a crack of thunder, a gust of wind, and a dragon's white head appears in the storm. The first of Tiamat's 5 heads. As the maelstrom howls, Mizora's lips press to your ear. She will destroy Baldur's Gate. Grant me your soul and I will give you the power to save it, she whispers. She read the terms while 2 devils stood witness, and I said yes. 1 soul for 1 city. She didn't. She came on order of her mistress, Zariel. Tiamat made a play for power. Zariel had other plans. That was the most Mizora's ever said. All that mattered was that she got her prize. Another pet added to her warlock menagerie. I had Mizora at my side, and the archdevil Zariel guided our hands that day. I burned with the fires of Avernus and oozed the rot of Dis. The cultists choked on our poisons and burned from our flames. When we were done, all that remained were 5 greyed orbs atop a pile of ash. My soul was bound, and my lips were sealed. It is the one scar I ever bore of it. Mizora replaced it with a sending stone. She uses it to track my location and speak from a distance. I could flee to the spine of the world, or the depths of the lower dark, and still never shake her. Tehát most miért olyan rossz ez? Biztos kaphatott volna Mizorától rosszabb ilyen ördögöt. Ő felügyeli. He returned to an unsuspecting city and a wayward son with a smirking devil at his side. I tried to tell him the truth, but my mouth couldn't form the words. I'd led him to the battlefield, but Mizora had swept it clean. I showed him my stone eye, but he only turned away. After, he said only one word. Go. So I did. I don't know that it was brave. I just know that it was right. I understand. No, never. He did the only thing he could. In his eyes,
I invited a devil into our midst. I was a fool at best, a traitor at worst. And Grand Duke Ravengard suffers neither. Ha én lennék az apád, ott azonnal megöltelek, hol mondatnák neki. Nem, hát igazából... hiányzik. More than you know. The better question is, did he ever miss me? If he did, he missed the Will Ravengard he once knew, not the hell-touched warlock he returned to. Orin, I'd never heard tell of, but Gortash I know. Ja, Or Gortash. know of, more precisely. A Az ütnivaló fejű self-styled strategic volt. advisor to Baldur's Gate's peers. A bit player with dreams of a leading role, the way Father told it. He had no use for Gortash, and even less for his advice. I don't remember much beyond that. But where these chosen are concerned, I have a suspicion we're about to know more than we'd like. Worms Rock Fortress. Worms Rock All Fortress. travelers to Baldur's Gate flow through it. It serves as headquarters for the Flaming Fist and their commander, my father. Flaming Fistnek az a fő hadiszállása. Tehát akkor azt fogják megtámadni először? Grand Duke throw open the gates for them. Júj. Akkor nekik szerintem reszeltek, mert a Flaming Fistek se valami nagy harcosok. A fenébe. Hát... nem tudom. Na, de egész biztos, hogy most megbeszéltük ezt Will-lel. Mi lenne, hogyha mennénk és megkeresnénk azokat a kis csajnak a szüleit? A Shadow-val tudok beszélni az éjszakáról? I know you have your personal demons to contend with. But if I didn't make it clear before, I think you can beat this. Just don't give in. And seek help if you need it. You wanted something? Do you really need to ask? I'm sorry. I have a lot on my mind. The shadow fell. Night song. I can think of little else. You are not yourself. Ezt én mondanám Shadowheartnak. Nem. Yes. I'm counting on it. I have little else to turn to. The sooner I speak to Nightsong, the sooner I'll know what the future holds for me. Assuming I have a future at all. Thank you. I think any attempts at comforting me might be in vain just now. But you're sweet to keep me in your thoughts. Na de hogy kell beszélni Nightsong-gal? Hát itt van a campbe. Campbe. Na, hát ha majd lesz rá lehetőség, menjünk, mert igazából nem nagyon történt még semmi, azon kívül, hogy kezdünk megfele őrülni. Szörnyű még mindig. Ezzel valamit csinálni kell lesz, mert most elhasználtam egy csomó ilyen dobási lehetőséget, úgyhogy ez már így nem tudom, meddig fogjuk ezt így bírni. Az se, hogy legyen most így a fegyverzetünk, mert ugye fejlődni kellene így. Van rengeteg jófajta loot, amit szereztünk. De igazából mindenki jó, ahogy van. Pillanatnyilag. Azon gondolkozok, hogy Shadowheartnak odaadjuk azt a nyakláncot. Még volt az?
ezt itt. A Magic Missile helyett. Úgy látom, ezt nem fixálták meg, hogy először ráviszem és berakja. Arkén szinergia. Lehet, hogy inkább ezt kéne felrakni, még ez is jobban néz neki, mint ez a sisak. Megnézzük, mi ez a szinergia cucc. Pose of Healing. Menjünk a mauzeolomtól hátra. Szervusz Darkon! Az újság, hogy vagy? Semmi különös. Inventory management ment eddig, meg az egyik társunkat megpróbáltam álmába megölni, akivel egyébként románcolunk is, úgyhogy csak a szokásos. Anything of use? Könyv. Mondjuk erre volt a templom, ugye akkor menjünk mondjuk. Hát erre le inkább most. Meg egy kis fényt se ártana. House of Healing. Volt egy kulcs. Akkor itt még lehet nem is jártam. Most pedig az egyik gyereknek a szüleit próbálom megfele keresni. Értesüléseim szerint valahol erre kell keresgélnem, csak nem mutat marker rájuk, ugye? Ó. Ja, itt vannak ezek a sister, anya. Anya sister. Hát, hogy őket sem ártana eltenni láb alól. Vagy valami shortcut lehet itt csak. Páciens regisztráció. Ó, nézzük csak meg. Jézusom. Heavy chest, az lopásnak minősül. Megnézhetem, hogy mi van itt.
Not for communal use, it seems. Na. Best show some respect. Show Or some some more respect. cunning. Ó, most nem tisztelnek engem. Hát meg kéne őket öldösni. 48-as HP-jük van. Ó, rengeteg potion. Ó, tényleg a potioneket majd el kéne osztani, ugye? Barikád, ezt nem lehet összetörni, vagy valami? Ó, dehogy nem. Jó bírja mondjuk. De hova mensz? Ide bekén. Ja, itt az ajtó. Zenedoboz. Ilyenben már van egy nekünk, ugye? De lehet, hogy ugyanez van meg nekünk. Aha, ugyanaz. Hát el kéne rakni ezt, és hopp. Hegedű. Viszünk egy hegedűt is. Várjál, már boltos. Na ne csináld, hogy boltos van itt. Hogy a fenében nem vettük ezt észre, mikor legutóbb itt járkáltam? Komira halott. Lock. Várj meg, nem... It's Arabella's mother. Arabellának az anyja itt van meghalva. Nem már halottak. Here goes nothing. Mondom én, mindenki meghalt, akit meg akartunk menteni, sajnos. El van baszva az egész. Még azt sem tudom, hogy hol rontottam el. Mi a fenének kellett ezeknek idejönni? Very well. The doctors found oblivion. Well, no time to mourn. I'll fix this without him. Miért kezelsz egy halott testet, kérdezhetnénk. De előbb kérdezzük meg, hogy van-e nála valami boltolni való. I will sell you what I can, once I've stabilized the patient. A páciens stabilizálni akarja, de már halott. Not dead. Merely medicated. Ujjaj. To ease the pain. Hä? Mi?
De most az... I see movement. The patient's awake. Hello? Can you hear me? Not much left now, but you're welcome to look. Jézusom! Úristen! Megveszük a potion of speedet, meg az összes healing potion. A uranénitől, de ez szörnyű. Level 6-os undead amúgy. Mucus. Kravler mucus. Ó. Ez nem is jó ez nem is rossz méreg, nem is jó. Worm toxin 400. Hát... Oké. Azt hiszem ennyi volt, mi lenne, ha eltűnnénk innen? If you'll excuse me, I've got to tend to my patient. Oké, próbáld meg feléleszteni őket, de most akkor frissült a küldetés. Find Arabella... Megtaláltuk Arabellának a szüleit halottak. Vinnünk kell a híreket. A francba már. Hát visszük akkor a híreket. Mindenki meghalt, akit ismertünk a játék elejéről. Kíváncsi lennék, hogy meg tudtuk volna őket menteni. Hey, where's Mum and Pops? Hát egy jobb helyen vannak szerintem. No. No, no, no. I don't believe you. Mondhatnám neki, hogy nem semmi volt. A holttestek ki voltak forgatva a saját magukból. Nem. Sajnálom. It isn't true. It isn't. Get away from me. Go. Thy wheel of fate turns. Dost thou require a new ally? Akkor most ez ennyi? Jaj, adni kell neki kis időt, hogy feldolgozza a történteket. Oké. Lehet alszunk egyet akkor. Remélhetőleg most nem ölök meg. Nem próbálom megölni Shadow Heartot megint. Az, hogy nem történt semmi, de alszunk egyet. Amúgy is ránk fér 2 nap alvás. Vagy most lehet vele vajon beszélni? Leave me alone. Jól van. Micsoda beszélnek annak velem? Wishes to speak to you, someone in camp. De ki az? Miért nem szól, hogy beszélni akar? Jaj, ott van az angyal. Az angyalnőci. Tényleg is ez a csávó tud valamit mondani? You did it. Catherick Thorm is no more.
The Shadow's grip is broken. Soon. Hamarosan elkezd gyógyulni a föld megfele. Hát ez nagyon jó hír. Kis reward azért jó volna. Not as glad as I am. Nature moves at its own pace and bestows its bounty when it sees fit. Give it time. A reward shall come to you. Aha, lesz reward, nem kellett kérni. A legjobban szükségem lesz rá, jön a reward, azt mondta a gyerek. What do you know about me? Na, Shadow Heart. You spoke of my past, being chased by wolves. I told no one about that. Almost no one. But I certainly didn't share that with you. There is nothing I can tell you that you do not already know yourself. They trained you well, trained you hard. Chiseled away any part of you that did not fit their plan. They made you forget. I chose to do that. For the mission to protect Shaz. Secrets. Yes, yes, that is an old song, girl. Your goddess cares more for her precious secrets than she does her devotees. Get to the point. When you freed me, you severed a bond between me and that dog, Thorm. A bond of pain. His, inflicted on me. When I laid eyes on you, I sensed a similar bond. You, tethered to two others. Someplace distant. Let me help you remember. You feel Shadowheart's mind tug at the edges of your own. You know this sensation. She wants you to see whatever is about to be revealed. Okay. Okay. Your mind joins with Shadowheart's. Something pulls at you both, bringing you elsewhere. Kutya. What? Jaj, ne. Who was that man? You Valami already failed. know. Did you not see yourself in him? Do you not recognize your own blood? My father. That was him. That is him. Megölték az apját. He lives still. And your mother, too. Na, nem ölték meg az apját. It can't be. I'm an orphan. And who told you that? Your adoptive family? You are not to blame. You were young, impressionable. They took you because they wanted to break and remake you. But you are a child no longer. You are a woman. One who knows what must be done. My parents. I need to save them. Talán ez olyan jó ötlet, mondhatnánk. Your parents are with your abductors. You need to Elrabolták return to their őket. lair. Vissza kell térni oda. You may have once thought of them as comrades, mentors, friends, even lovers. They will all be enemies now. You have been forewarned for what is to come, but not yet forearmed. I was able to retrieve it before it sank too far into Shah's umbral domain. Shah is quick to discard whatever she has no use for. I think you know that well enough. But I felt it call to me as I took flight. Whatever Shah calls her own, Selûne has equal claim to. They are one and the same. Their power is matched and mirrored.
Take it. You will find it useful. What you do with it, that will be up to you. Same as before. I'll need every advantage, it seems. Thank you. A debt repaid. You returned my life unto me. Now go and claim your own. It hurts. Shah torments you still. What a spiteful creature she is. This will not stop until you take action. See that your parents' sacrifices are not in vain. Allow the Moon Maiden to guide you at last. Wow. Selun's Spear of Night. Item received. Ezt mi kaptuk most meg, vagy? Nem. Biztos Shadowheartnál van. Az igen legendárius item. 3-10-es damage. Moonbeam. Mi a fene? De már itt van egy másik legendárius fegyver Shadowheartnál. Hát... Ez egy kicsivel erősebb talán. De ez is nagyon jó. Hát nem tudom. Majd lehet kipróbáljuk azt is. Oké, tehát kiderült, hogy szülei életben vannak Shadowheartnak, és hogy elrabolták gyerekkorában ezek a Sárnak a követői, hogy beszervezzék. Ez azért elég kemény. Ez nem semmi. És mi van akkor, hogyha most megidézem ezt a valamit, ide meg lehet? Inkább nem. Why, hello, lover. That sounded more debonair in my head, I'll admit. Do you need something? I've seen your resolve. Whatever is trying to control you, you're stronger. Hát remélem, de van az a kis manó, azt a kis nyomorult manót le kéne vadászni és itekerni a nyakát. Igen. Na hát szerintem pihenjünk le, aztán nézzük, hogy tudunk-e aludni most normálisan, vagy sem. Most adjunk csak egy sima, azért. Jaj, de ne 3-at már. Így. Úgy látszik, hogy most simán alszok, ugye? Várj, ott járkált az angyalnőci háttérbe. Tényleg itt van? Mi a fenét kereső itt? Be gone, friend. I have a darling to adore. Oké, azt mondja, takarodjunk innen, mert nézni akarja a másik nőcit. You should join my camp permanently. Our thoughts are as one, my friend. You must face the chosen of Bane and Baal. Baallal is szembe kell majd néznünk. A hamis istenekkel. Oké. Itt marad végig. Nagyon királyok vagyunk. Beszélek már a papnővel is, hát ha el tudjuk neki mondani, hogy nem öltük meg őt, de még mindig veszélyesek vagyunk. Tényleg is eltűnt a quest végre, hogy nem mutat rá a marker, hogy meg kell őt ölni. Looking forward to a bit of rest, if I'm honest. It's been a long century. Oké, nem akar velünk beszélni, nagyon jó. De valaki viszont akar. Shadowheart, na mi a helyzet? Lehet, hogy azt mondja, hogy menjünk és keressük meg a szüleit. I've been lied to. My whole life. Hát így van. And I was gullible enough to just believe it. My parents are alive and I have to save them. I think a part of me always knew that. A part that Shah denied to me.
Thank you. But I want you to refrain from foolish heroics. When the time comes, we'll be entering a nest of vipers. I couldn't bear to lose you. Not after everything. We'd better press on for now. And hope we're ready Nyomjuk when the moment tovább comes. most, azt mondja. But before that, there's one thing I need to see to. You'll see for yourself soon enough. Just leave it with me. Oké. Még valamit meg kell csinálni, azt mondta. Mi a fene lehet az? Beszéljünk akkor a gyerekkel, hát ha most már jobban van. I don't believe it. They can't be. Breathe, child. Tényleg ez gyerek. Resist not the winds of change. Let them Ne ellene kezd a szélnek. No. Ajaj. Listen. Dost thou not hear it? Where creation meets ruin, where morning meets midnight, the root of all being. Balance. They're dead. I can't. Balance. Your very soul is tangled in shadow. Arabella's magic, wild as cursed briar. Her talent is now yours too. No. The girl must learn the ways of the arcane, but she shan't remain here. Nem szabad, hogy itt maradjon, azt mondja a csontváz. Mert elege van belőle, annyit kérdezgette itt. Hol fog menni akkor? The weave knows her purpose. It will guide her plainly, if she listens. Arabella holds a Hát majd az Isten vezeti az útján, azt mondja. that of the decaying forest. Reméljük, hogy majd kaját is ad neki, meg tetőt a feje fölé. But it is unbalanced. Her yoke is already heavy. If she walks thy path, it will surely break. Arabella will depart once thou dost leave these accursed lands. She will find her way safely. Thus, it is fated. Bowman, you're making me leave. Fear not, girl. Abandon not the weave, and it shall not abandon thee. You feel her grief fade as if it were your own. There is a lightness in her now, veiling the power within, soothing it. Is that my future? Is that why they died? It is. It's wonderful. Micsoda? Thank you, Bowman. Az For igen. being nice. If Valami there are nagyon people jó like you jövőt around, mutatott perhaps neki. everything will be all right. Reward. Elküldtük a gyereket egyedül a világba. Shadow Blade. Illúzió spell. Ez jól hangzik. Oké, hát hamar feldolgozta a szüleinek a halálát. Hát ezt a gyűrűt ki is kéne próbálni. És hát tudunk ilyen indákat csinálni, és amúgy tele van már itt a spell slotunk. Lehet, hogy kicsit így elrébb húzzuk ezt. Ohoho. Hányszor lehet vajon használni? Konjuráció spell. Hát pihenni kell, tehát egyszer lehet csak használni. Nem baj, azért jó, hogyha van. Ja, akkor. És azok szerintem ennyi lenne ez a rész. Akkor innen fogjuk folytatni.
És valószínűleg az lesz, hogy megyünk tovább. A Search the Cellar, hát ezt megcsináltad, meg nálunk van a könyv, ez nem tudom miért van még itt. Igen, ez Baldur's Gate fele kell menni. Find Zevlor, őt viszont nem találtuk még meg. Find the Night Song. Speak to Lord Rokan. Az is Baldur's Gate-ben van, meg Molt is elvitték oda, a Grandyukat is. Úgyhogy úgy néz ki, hogy minden út Baldur's Gate fele vezet. Hogy valószínűleg mi is arra fogunk menni a következő részben. Most viszont csinálok egy hatalmas mentést, és innen fogjuk folytatni. Valószínűleg már csak holnap. Vagyis ma igazából, mert már elmúlt éjfél. Na hát én nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy esetleg erre tévedett és benézett, vagy valaha megnézi majd ezt a részt. Találkozunk legközelebb. Addig is. Sziasztok!